Ez itt az iOS 26.5 Beta 4. És a mai videóban minden újdonság, ami ebben az operációs rendszerben megérkezett számunkra, az Apple kiadta az utolsó előtti bétát, úgyhogy beszéljünk róla. Fiúk és lányok, hölgyek és urak, szevasztok! Ez itt az Apple Pie, én pedig Joe vagyok, és íme az iOS 26.5 Beta 4. És ha bemegyünk a beállításokba, ezt egyből látjátok is, az általános info verzió, rányomunk, ez a 23F0 vagy 5069B, és ebből a B betűből tudjuk azt, hogy ez az utolsó előtti verzió, mert ilyenkor szokott jönni még egy A verzió, és utána érkezik az RC, ez a Release Candidate, ami már a végleges verzió számunkra. Úgyhogy, mik azok a dolgok, amik változtak ebben az operációs rendszerben? Nagy doppergés, nem igazán sok. Sőt, alig van bármi, ami változott az iOS 26.5 Beta 3-hoz képest, és ha nem haragszotok meg, átrakom a fókuszmódot, most ne zavarj üzemmódba, mert érkeznek az értesítések bőven, és nem akarom, hogy bármi is zavarjon engem itt a videófelvétel közben. Szóval, iOS 26.5 Beta 4. Első változás. Bemegyünk szépen a beállításokba, vagy hát az App Store-ba. Első alkalommal, amikor belépünk, akkor kapunk egy ilyen kis kezdő képernyőt, hogy mit találunk ott, stb. A második dolog, ami változott, az pedig az Apple TV-nél kapunk egy ilyen értesítést, hogyha amerikai accountunk van. Méghozzá azt mondja, hogy a Formula 1 most már elérhető az Apple TV-ben, illetve az MLS, az pedig az Apple TV előfizetéssel szintén elérhető. Tehát, hogyha amerikai accountod van és Apple TV előfizetésed van, akkor az MLS-t és a Forma 1-et is tudod nézni az Apple TV alkalmazásban. Hogy ez hogyan is néz ki, megmutatom nektek, bár igaz nincs előfizetésem, Apple TV, belépünk, most az amerikai accountomban vagyok, és itt látjátok, egyből sorolja is nekem, hogy most érkezik majd a Miami nagy díj, és minden információt itt megtalálunk a Miami nagy díjról, hogyan és miként néz ki, meg tudjuk nézni a korábbi futamokat, stb. Tehát május 1-től 3-ig Miami nagydíj, Forma 1 az Apple TV-n, hogyha amerikai accountod van. Emellett, mert ezt gondolom annyira sok embernek nem érdekes Magyarországon, mivel nem elérhető Magyarországon ez az egész rendszer. A lényeg, hogy nagyon sok minden nem változott, sőt alig változott valami. Az Apple azon dolgozik, illetve dolgozott az elmúlt 3-4 héten keresztül, hogy az operációs rendszer még jobb legyen. Ne legyenek bugok, ne legyen semmilyen fajta probléma, itt rámegyek a klaviatúrára, és látjátok, most végre azt a betűt ütöm, amit szeretnék. Voltak ugye olyan problémák, hogy mellé ütöttél, vagy nem jól rögzített a beütéseket a klaviatúra, az Apple klaviatúra, mert hát bugos volt a rendszer, ezt teljes mértékben megoldották, a klaviatúra újra régi fényében pompázik, és minden rendben van vele, úgyhogy a klaviatúra bug megoldódott. Voltak olyan problémák is, hogy amikor lehúztuk az értesítési centert és visszahúztuk, akkor is sötétebb volt, vagy deszaturáltabb volt a háttérképünk, hogy esetleg kiléptünk és újra beléptünk, akkor is egy kicsit eltűnt a szín a háttérből, ezek a dolgok is megoldódtak, valamint volt egy olyan bug is, hogyha beléptél a telefonodba, és egyből így jobbra húztál, akkor itt ilyen nagyon-nagyon laggos volt a kijelző, vagy az egész képernyő, és akadozva mentél át a másik oldalra az első újraindításnál, vagy az első bekapcsolásnál, ezek is teljes mértékben megszűntek. Nincsen modem update, nincsen semmilyen extra jópofaság, amin lehetne csámcsogni. Ugye az iOS 26.5-ben olyan újdonságok érkeznek számunkra, hogyha bemegyünk a beállításokba, és bárcsak meg tudném mutatni nektek, de nem tudom megmutatni nektek, mert Vodafone-os vagyok, és miről is beszélek? Hát arról beszélek, hogy RCS funkció. Ugye az RCS funkcióról beszéltem egy korábbi videóban, az azt jelenti, hogy gyakorlatilag iPhone-ról Androidra tudok küldeni üzenetet, neten keresztül, tehát ingyenesen, képeket, videókat, minden, gyakorlatilag olyan iMessage hangulata van az egésznek. Ez jelenleg Magyarországon csak a Telekom által elérhető, tehát, hogy a telekomos vagy, akkor van RCS-ed, akkor tudsz most már az androidos barátaiddal is beszélgetni. Ez nem azt jelenti, hogy nekik már iMessage kék buborékuk lenne, ugyanúgy zöld buborék lesz, viszont teljes mértékben ingyenesen interneten keresztül tudod átküldeni az adatokat, ami nagyon-nagyon jó. A másik újdonság pedig az, hogy az Apple bevezet egy új előfizetési rendszert. Ugye most jelenleg kettőfajta előfizetési rendszered van. Az egyik az, hogy mondjuk egy hónapra fizetsz elő valamire, és minden hónapban megújul. Tegyük fel, mondjuk $10 vagy 10 eurót fizetsz valamiért, és egy évig vagy előfizetve, akkor a végén 120 eurót fizetsz.
Na most, hogyha vannak alkalmazások, amik felajánlják azt neked, hogy mondjuk egy évre 100 euróba kerül az egész, tehát 20 eurót spórolsz. És egy olyan újdonság érkezik az Apple részéről, hogy elő tudsz fizetni úgy, hogy csak havonta fizetsz, de egy évre aláírsz. Gyakorlatilag egy előfizetés, és havonta fogja levonni tőled a 10 eurót, de vagy hát nem 10 eurót, hanem 8 eurót fog levonni akkor tőled, vagy kb. Valahogy így 8 euró környékét, mert év végéig 100 eurót fog levonni tőled összesen, tehát megkapod az éves kedvezményt, hogyha aláírsz, viszont akkor kötelező fizetned egy éven keresztül. Tehát nem kell egyben kifizetned a 100 eurót, hanem részletekben havonta ki tudod fizetni. Ami nagyon jó, szerintem nagyon sok fejlesztőnek ez egy nagyon jó hír, hogy ilyenfajta szolgáltatást is tudnak biztosítani a felhasználók számára. Aksidő. Menjünk szépen a beállításokba, megnézzük az aksit. Az elmúlt pár hétben használtam ugye a Beta 4-et, meg a Beta 3-at. Véleményem szerint teljesen stabil volt. Igaz, itt ezek a számok nem azt mutatják annyira, tehát 1 óra bekapcsolva 72%-on, de sok volt a FaceTime-om, sok volt minden, utazgattam, jöttem, mentem, tehát azért most van tapasztalatom, ezek a számok nem mutatják teljes mértékben a valóságot, nem kellett annyira töltenem a telefonomat, így most már 9 hónap után is, azt kell, hogy mondjam, az iOS 26-tal gyakorlatilag egy napot kibír a telefonomnak az aksia, ami miatt nagyon-nagyon boldog vagyok, és teljes mértékben meg vagyok elégedve az aksival, úgyhogy ha nektek is mondjuk iOS 26.4, 26.5 van, akkor biztos vagyok benne, hogy egyet tudtok velem érteni, hogy az aksidő sokkal jobb lett az iOS 26.0-hoz képest. Teljesítmény szempontjából gyakorlatilag ugyanazok a számok, ugyanazok az eredmények, ugyanúgy teljesít a telefon, régebbi modellek esetében sem tapasztaltam semmilyen fajta lassulást, úgyhogy bátran tudom ajánlani nektek azt, hogy töltsétek le, nézzétek meg, bár nem a bétát, majd valószínűleg 2 héten belül, 3 héten belül érkezik a végleges verzió, amikor mindenki számára elérhető lesz, és akkor tudtok majd vele játszadozni. Mondom, nagy újdonságok nincsenek, az RCS, az új előfizetés, olyan funkció van még benne az iOS 26.5-ben, hogyha szeretnéd átvinni az adataidat Androidra, itt van egy Transfer to Android, át lehet vinni minden adatot az Androidra, és akár ilyen képeket, üzeneteket, mindent, ott meg tudjátok adni azt, hogy a 30 nap, 60 nap, vagy 1 évet, vagy az összeset vigye át, hogyha esetleg nem szeretnétek minden adatot átvinni egyik telefonról a másikra, és ahogy látjátok itt a háttérben, itt vannak az Androidok. Ezekről majd csinálok mindenféleképpen videót, úgyhogy mindenféleképpen megéri feliratkozni, hogy lássátok, hogy milyen egy iPhone-ról, egy iOS vagy iOS rendszerről egy Android rendszerre az átállás. Aztán ez az operációs rendszer valószínűleg az utolsó nagy frissítés, talán még lesz egy iOS 26.6, de az már annyira nem lényeg, mert júniusban érkezik számunkra az iOS 27, amiben végre megkapjuk az új Sirit, a Gemini alapokra épített Sirit, gyakorlatilag egy chatbotot kapunk a Siriben, sokkal jobb lesz minden, legalábbis ezek a pletykák, aztán, hogy megérkezik-e számunkra, vagy nem, azt majd meglátjuk. Úgyhogy fiúk és lányok, kíváncsiak, hogy ti mit gondoltok, ott van lent a komment szekció, írjátok meg, következő videók pedig vigyázzatok magatokra. Én Joe voltam, az Apple Pie-ban. Szevasztok! Bizonyára látjátok ezt az új tokot, ez egy nagyon-nagyon menő új tok, és nagyon sok új termék érkezik hamarosan az iPhoneMagyarország.hu-ra az Apollo termékek közül, de addig is, hogyha szeretnétek bármit az iPhoneMagyarország.hu-n, akkor az Apple Pie kuponkóddal 20% kedvezménnyel meg tudjátok vásárolni. Kábelek, töltők, készlet feltöltés van hamarosan, úgyhogy érdemes lecsekkolni az oldalt, valamint ne felejtsétek el, hogy mint mindig, teljes mértékben ingyenesen letölthető háttérképek vannak a telefonotokra. Nagyon sok háttérkép, amit használok itt a videóban, ott elérhető, úgyhogy próbáljátok ki, nézzétek meg, iPhoneMagyarország.hu.